Day by day I hold the line. Nap mint nap tartom a szín. Stronger body, stronger mind. Erősebb test, erősebb kín. Started out with 60 seconds. Egy perccel indult minden. Now my core knows what it reckons. Most már érzem, hogy mit bír el. At 10 seconds every day. 10 másodperc plusz ma még. Fire burning, no escape. Ég a testem, de nem félek. 30 days I rise, no rest. 30 nap és nincs megállás. He will push until my best. Nyomom míg a maximum vár. From 1 minute up to 6. Egy percről 6-ig jutok. No shortcuts, no magic tricks. Nincs trick, csak tiszta munka. Shaking arms but still I stay. Remegek, de tartom tovább. Every second makes me great. Minden másodperc erőt ad. Watch me grow and watch me shine. Nézd, hogy napról napra nő. Plank B, plank across the line. Plankről plankra lesz erő. Every day a brand new test. Minden nap új kívás jön. I won't stop, I give my best. Nem állok meg a csúcsottől. Day by day I'm holding on. Stronger beats with every dawn. Started small, just 60 seconds. Now my core is what it reckons. Add 10 more, don't let it slip. Feel the fire in every grip. 30 days and no retreat. This blank journey won't be beat. From 1 minute up to 6. Building power, no quick fix. Shake and burn, but still I rise. Stronger body, sharper mind. Watch me grow and watch me shine. Plank by plank I cross the line. Every day I take the test. I won't stop until I'm the best. Nap mint nap tarom tovább. Nap mint nap tarom tovább. Erősödik bennem a láng. Egy perccel indult az út. Most már a kóré izom fut. 10 másodperc mindig plusz. Ég a has, de nem lazulsz. 30 nap és nincs megállás. Ez a plank az én próbám. Egy percről 6-ig jutok. Erősebb lesz minden napom. Remegés és tűz a testben. Mégis nő az erő bennem. Nézd, ahogy lépek előre. Plankra plankra feljebb érve. Minden nap újabb próba, bár a végén én leszek, ki kiáll. Nap mint nap tarom tovább. Mint nap tarom tovább. Nap mint nap tarom tovább.